ellenfél pedig az általunk is jól ismert, Magyarországon hosszú időt eltöltött Grzegorz Proksa. Tian Boot a szorítóban, 11 győzelem, 5 vereség, 26 esztendős, Nottinghamben született, de Sheffieldben él. És hát a súlycsoport, ahol is ezt a címmeccset megrendezik, középsúly. És akkor jöjjön a veretlen lengyel Grzegorz Proksa, a Super G. A lengyel Proksa Veres László egykori kiváló tanítványa, 25 esztendő, 173 centi magas, és makulátlan a rekord. 19 mérkőzés, 19 győzelem, és hát ez a címmérkőzés egy újabb nagy lépés a céljai elérése érdekében. A mérkőzésnek ugye a tétje az Európai Boxunió, Európai Uniós öve. Charlie Giles a supervisor, ő egyébként az angol szövetségnek is az elnöke, és persze az EBU-nak is, Európai Boxuniónak is elnökségi tagja. Jürgen Langos from Denmark and Ernst Salzgeber from Austria. The referee in charge of the action. A három pontozó bírót, Jürgen Langos, hát Dániát mondtak, de ő nem dán, német úriember, Franco Zimenale olasz, és Ernst Salzberger pedig osztrák, a három pontozó bíró. 11 stone 6 pounds, a 17 fight record, 11 wins, 2 inside the scheduled distance. 5 defeats and 1 draw from the Still City of Sheffield. Ladies and gentlemen, time. Mindössze 2 kiütéses győzelem. And across the ring, fighting out of the blue corner, wearing the white trunks trimmed with red, weighing in at 11 stone, 4 pounds 12 ounces, undefeated, 19 contests, 19 wins, 12 inside the scheduled distance. Ladies and gentlemen, originally from Węgierskat Gorka in Poland. Now fighting out of Red Hill, Surrey, it's Grzegorz Proksa! Węgierskat Gorka a szülőhely, pontosabban a tartózkodás helye, Jaworznóban született, de mint ahogy mondtam, élt Magyarországon jó pár évet, 2005-től egészen 2008-ig, sőt, hát ha minden igaz, akkor valamelyik felmenője magyar származású Grzegorz Proksának. Még az is felmerült, persze csak bulvár szinten, hogy esetleg magyar állampolgár lesz a fordított alapállású Grzegorz Proksa. Legalább 6-8 centivel alacsonyabb Proksa, mint Tian Boot. Ilyenkor érdemes figyelni a rekordokat, mert azért elég sok mindent elmond egy versenyzőről, hogy az elmúlt időszakban milyen meccseket vívott, ki ellen, és ezt hogy végezte. Hát Boot ezen a szemüvegen keresztül vizsgálva nem túl veretes ökölvívó, hiszen az elmúlt 8 meccséből 4 vereség, 3 győzelem és 1 döntetlen. Ez nem túl jó átlag. Ráadásul komoly nagy név nincs is a legyőzői között. Az utolsó meccsét is döntetlenre hozta. Egy középföldjéért vívott. Angliában ilyen cím is van, a Midlands Area középföldért vívott bajnoki címmeccs volt. Kívülről próbálkozik Boot, próbálja távol tartani magától a lengyelt. Aki a profi bűnöt Veres Lacinál kezdte, 2005-ig amatőr bűnös volt, és nem is túl eredményes, de azért ismert és jó név volt, és aztán 2008-ban visszaköltözött Lengyelországba,
Andrzej Dmitruk lett az edzője, belekészült erre a mérkőzésre, és a Super G. Váltásokkal próbálkozik Proxa. Fogja a kötelet, ezt azért nem szabadna. Abszolút érte Giuseppe Quartarone, szintén olasz mérkőzésvezető. Az EBU-ra úgy összességében elmondhatjuk, hogy egy nagyra nőtt olasz szervezet, vagy a WBC-nek a nagyra nőtt európai szervezete, mert hogy nagyon sok olasz funkcionáris, az irodájuk is Olaszországban található, és hiába belga most jelenleg az elnök, azért az iroda és a fő funkcionárisok mind Olaszországból érkeznek, vagy érkeztek. Kevesebb mint 1 perc van hátra az első menetből. Jó rég boxolt már Grzegorz Proxa 12 menetet, vagy címmeccset 2007-ben. Sőt, a 12 menetet még soha nem is boxolt, és 10 menetet is csak egyszer boxolt végig. Mert ugye annak idején a WBC-nek vagy az IBF-nek csak az ifjúsági bajnoki övéért lépett szorítóba. Azok a címmérkőzések pedig csak 10 menetre vannak kiírva. Az utolsó meccsét, talán az utolsó meccsét Paul Buchanan ellen adtuk el is itt a sportklubban. Mint ahogy annak idején Kótai Misék is. Így a Paul is jelenlegi állománya és nagyon sűrűn bunyózik különböző Barry Hearn gálákon. Mint egy co-promóterként dolgoznak együtt Barry Hearnnel. Krzysztof Zbarskiék. Okay, just listen to me. Beef, suck it up. Come on, now listen to me. One shot is not going to get you inside. Okay, one shot's not going to get you inside. Úgy bizony, egy ütés az nem elég ahhoz, hogy bejuss. Ugye a Jan Johnson. És Albert Sosnovskit írják, hát az úriember ott, az a ring inspector, nem pedig Albert Sosnovski. Albert Sosnovski ugye az újdonsült, nehézsúlyú reménysége a Polish Box Promotionnek. Talán már ő is ilyen Európa bajnoki öv környékén mozog. Talán már ő is eljutott akár kihívói pozícióba. Na lássuk a második menetet. Az első megvolt. Annak előtt tényleg nem sikerült közel kerülnie. Sőt, közben gyorsan utána néztem, Albert Sosnovski a lengyel kiválósága Audley Harrison ellen fog áprilisban már az EBU címért bunyózni. Hát az egy érdekes meccs lesz. Azt tudom, hogy Paul Vidaszt megverte, legyőzte egy betöltetlen EBU címmeccsen Albert Sosnovski. Audley Harrison egy komoly előrelépés lesz, hiszen Audley Harrison olimpiai bajnoki címmel is rendelkezik. Ez persze hozzá kell tenni, hogy a profik táborában ezt nem tudta hasonló sikerekre váltani. Pedig hát 2000-ben Sydney után mindenki azt hitte és abban reménykedett, hogy majd ő lesz, aki megreformálja, az orosz uralmat megszünteti nehéz súlyban. Hát majd talán Albert Sosnovski megteszi helyette. Ilyen tekintetben azt kell mondjam, hogy nehezebb dolga van Grzegorz Proxának, hiszen azért ebben a súlycsoportban, középsúlyban Kelly Pavlikék, Sebastian Silvesterék és a többiek, de még akár Minky Wrightot is ide vehetjük, nagyon-nagyon erős élmezőnyt produkálnak. Középsúly még úgy is erős, hogy egy jó páran felmentek egy súlyjal feljebb, például Arthur Abraham, és nagy középsúlyba tette át a székhelyét. De a fehérnadrágos Proxa is ott van az első 20, az első 30 környékén a világon, ebben a súlyban. A Tyan Booth nincs benne az első 100-ban, az egész biztos. Breaknél hátra kellett volna lépni. Nagyon mérgesen néz most Tyan Booth Grzegorz Proxára. És ez a legjobb büntetés, és mintha meg is lenne ütve Proxa. Ajajaj, érik a meglepetés.
A veretlen lengyelt egy viszonylag lassan, de szépen kivitelezett jobb egyenes meg is rendítette. Hát ilyet még nem élt át Grzegorz Proksa. Lerepedve már volt, de általában könnyedén hozta. Tehát az utolsó 4 mérkőzését kiütéssel nyerte, viszonylag simán. Még nagyon azt kell mondani, hogy meg se izzasztották azokon a mérkőzéseken. Nem tudta befejezni itt a második menetben legalábbis eddig, de még mindig nincs rendben a lábán. Lehet látni Grzegorz Proksának, hogy lemerevedett a lába, és hát eddig sem volt olyan túl jó az ő lábmunkája, vagy nem arról volt híres, hogy olyan nagyon jól mozogna a lábán. Ezt a menetet elvesztette. Ha 2 ponttal nem is, de 1-jel mindenféleképpen. Ugye a 2 pont az csak akkor járt volna 100%-os bizonysággal, hogyha a padlóra került volna és számoltak volna rá. Itt lehetett látni attól a jobb egyenestől megszérült, és nézzék a lábát, ahogy neki tántorodik a kötélnek, és gyakorlatilag merev lábbal szenvedi az ütéseket, és nem nagyon tud magához térni, és hiába mosolyog, nem őszinte ez a mosoly. Fültőre kapták el. Igen, hát ez is kiütési pont, a halánték, a fültő. De egy picit pontosabb, vagy egy picivel mondjuk keményebb, de hát ahogy mondtam, Thyam Butt eddig amúgy sincs olyan túl sok győzelme, abból a 11 győzelméből mindössze 2 alkalommal tudott idő előtt győzni. Igaz, egyszer egy Colin McNeil nevű úriember ellen úgy nyert kiütéssel, hogy ott sem ő volt az esélyes. Colin McNeilnek is 11 győzelme és 2 vereségé volt a meccs előtt, és mégis Thyam Butt kezét emelték a magasba, ráadásul ott, mondtam, kiütéssel győzött Thyam Butt. Hát az egész biztos, hogy itt a szünetben azért összeszedte magát Proksa, mert nem volt azért annyira vészes, átszaladt rajta az ütés. Sokkal keményebb és sokkal határozottabb, azt lehet látni. Nem mondom, hogy technikailag virtuóz lenne Proksa, de nagyon határozott és kemény ütései vannak. Jó fizikai adottságokkal rendelkezik. Talán a magassága, ami az átlagnál egy picivel kisebb, kevesebb, alacsonyabb, azért középsúlyban 52 kilós környékén, ezért 173 centi, ez nem túl magas. Ezzel a súlyjal könnyű súlyak, vagy ezzel a magassággal könnyű súlyak versenyeznek általában. Az ellenfél a 189 centi, akkor amit én 6-8 centinek néztem, az több mint 10 centi, ez 15 centi, de eddig az első menetben nem nagyon, a másodikban úgy, ahogy, és itt a harmadikban sem tudja kihasználni a hosszabb kezéből adódó előnyöket Thyam Butt. Nem ér, úgy bizony kitámasztani nem lehet előlévő kézzel. Ott látható a háttérben a promóciós cég vezetője, Krzysztof Zbarski, akinek óriási munkája volt abban, hogy Kótai Misi, Matolcsi Józsi és a többiek hihetetlen sikeres és eredményes profi karriert tudtak magukénak. Kevés a pontos találat, de fizikálisan erősebb sokkal Proksa, és ez azért érződik az ütéseken, a lendületen, amilyen erővel és vehemenciával ugrik neki néha Thyam Buttnak. Ezekből a támadásokból azért helyjel közel talál is Grzegorz Proksa. Ez a cím, ez az EU cím, ez nem olyan régóta létezik, ez 2002-ben találta ki az EBU, és hát
Proxa lehet, vagy akár Tyan Booth, a 7. olyan úriember, aki elnyeri ezt a címet. Sokáig betöltetlen is volt, tavaly május óta betöltetlen ez a cím. Akkor egy francia srác, Afif Belkeham birtokolta. Ütés statisztikában nincs olyan nagy különbség. Dominic Ingle, nincs rokoni kapcsolat Paul Ingle és Dominic Ingle között, bár Paul Ingle-nek is ennek az édesapja volt az edzője. És Dominic Ingle azt mondja Tyan Boothnak, hogy ne feledd, a második menetben egyszer megcsípted, az még ott van a fejében, az még valószínűleg ott motoszkál az agyában, és felejtsd el az elsőt és a harmadik menetet, akkor valóban nem te nyertél, de a másodikra emlékezz, akkor milyen jó voltál, és ebben van is valami, mert azt a menetet tisztán hozta Tyan Booth, az elsőt és a harmadikat viszont elvesztette. Ez viszont mély volt. De nem volt ez olyan szándékos. Van ideje pihenni. 5 percet lehet ilyenkor kikérni. Hát, de azt sem mondanám, hogy véletlen volt. Ne, hát ez bizony szándékos volt. Először az élőképben nem tűnt fel, hogy annyira meghúzta volna. Csúnya rossz fiú, Tyan Booth. Azt szokták mondani, hogy általában aki bajban van, vagy aki ideges, az szabálytalankodik. Aki jól érzi magát, az annak nem csak, hogy nincs erre szüksége, annak eszébe sem jut. Nagyon széles csapottakkal indít Grzegorz Proxa, hát ezért látszik, hogy azért még nagyon-nagyon sokat kell ebből a sportból neki tanulnia, hogy egyszer majd a nagyokkal egy napon emlegessék. Jól hajolgat, szépen iskolázott a bunyójának a jelentős része, de amikor valami váratlan dolgot akar elővenni a tarsóból, akkor még bebecsúsznak a szakmai hiányosságok. Az biztos, hogy félelem, mint olyan, az nincs a srácban, mert valahonnan mellmagasságból dobálja az ütéshelyét és a kesztyűit. Nem sokat foglalkozik a védekezéssel, kizárólag hajlásos, oldalirányú hajlásokkal próbálja meg kivédeni Tyan Booth egyre ritkább ütéseit. Felcsúszott a nadrág. És hát ez jogosulatlan előny, hogy az ember felrántja a mellkasára a nadrágot, hogy gyakorlatilag gyomorszájon ne is lehessen ütni. De lassan próbálta ezt a jobb egyenest elindítani Tyan Booth. A felütés védve. Módszeresen veri most már itt a negyedik menetben szinte folyamatosan Tyan Boothot Grzegorz Proxa. Most már simán átgyalogol rajta. Még az első menetben úgy, ahogy néha-néha sikerült megállítani előlévő kézzel, a másodikban ugye meg is csípte őt. Tyan Booth itt a harmadik és negyedik menetben már nincs ellenszer. Legyengült fizikálisan is és valószínűleg mentálisan is Tyan Booth. Nagyon érzi, hogy ez nem az ő meccse. Ez a menet is Grzegorz Proxáé. Ezek szerint Albert Sosnovski valóban ott van a sarokban, akkor csak foggumit moshat, mert a képen nem látom feltűnni. Még több vizet kér. De milyen tisztességes, milyen becsületesen jól nevelt Grzegorz Proxa. Azt mondta, hogy more water please, és ezt megnyomta, hogy már pedig kérek szépen. Ez egy gyönyörű szép rövid horog volt Tyan Booth-tól, és ennek következtében
már nem ért célba. We Gregor can't rely Proksa. on one shot. Do you understand that? Yes. Yeah? No one shot. 1, 2, 3, 4. Boom, boom, boom. Okay? Az utasítás ugyanaz, mint az első és a második menet közti szünetben, azaz nincs egy ütés. A te bunyodban nem fér bele, hogy csak egyet üssél, mert nem vagy annyira dinamikusan gyors, és mivel te támadsz, az ellenfél az egyetlen egy ütésed elől le tud gurulni, el tud menekülni. Hogyha 2-3-at tudsz összekötöd, és ezt megfelelő lábmunkával adod elő, akkor az ütés sorozat közepén valahol utol fogod érni. Mind a ketten fognak, támaszkodnak. De szép volt az a jobb kéz, és a bal horog is. Előbb-utóbb valamelyik be fog csúszni. Mert ezért most már Tyan Booth is fárad. Úgy, de nagyon lassú volt. Ebből látszik, hogy ilyet azért ő nem próbált meg az első vagy a harmadik menetben. Ez most megint nagyon Proksa menete eddig. Rajta van, mint a vércse. Dobálja keményen a kezeit. Testen is nagyon úgy néz ki, hogy meg van csípve. Tyan Booth. Új, de kemény volt ez is. Ez a jobb kéz, meg a felütés is. Az eddigi legjobb menete Gregor Proksának. Breaknél bizony hátra kell lépni. Nagyon várja már a menet végét. Hát ha egyáltalán lesz vége, de nem biztos. Még a levegőbe is felköpött Tyan Booth. Lehetett látni már egy jó fél perc, hogy folyamatosan kapja a pofont, és előbb-utóbb ebből valami lesz, hát az lett, hogy földre került, és talán fel tud állni. Nem. Ugyan felállt, de Giuseppe Quartarone, a mérkőzés vezető úgy döntött, hogy nincsenek értelme, és valóban ebben a menetben, az 5. menetben olyan nyomás alá helyezte Gregor Proksa Tyan Boothot, hogy ezt már nem bírta fizikálisan. És hát nagyon örül, joggal örül Gregor Proksa, mert hogy EU bajnok lett. Valaki nagy örömmel, nem is valaki, hanem valakik, bizony sokan, már elkészült a zászló, hogy EU bajnok Gregor Proksa. Itt az utolsó menet. A leütés pillanata testen volt megütve. A jelenleg egyébként angol az Európa bajnok is, tehát aki nem csak EU, hanem teljes körű EBU bajnok. Matthew McLean nem is olyan rég, tavaly valamikor év közepén nyerte el a címet, de volt ebben a súlyban már sok-sok nagy név volt. A Howard Usman-től kezdve Sebastian Silvestre, főleg angolok, azt kell, hogy mondjam. Főleg angolok. Richie Woodhall-tól kezdve sokan mások. Még a 90-es évek közepén vége felé. És hát Laci bácsi is ugye ebben a súlyban volt Európa bajnok 60-as években, középsúlyban. Egész pontosan Laci bácsi, jól tudom, 64-65-ig volt Európa bajnok egészen 1962-től. Booth in no condition to continue, your winner and the new EU middleweight champion from Venganska Gorka, Poland, and now fighting out of Red Hill, it's Gregor Proksa! Gregor Proksa az új EU bajnok. To present the belt, we have the newly crowned European heavyweight champion, Albert Slosnowski. Megérdemelte.